Ez már normális út. Megy a bagás. Ja, ez videó. Megy a bagás föl egyre, Frank. Sota trip. Na, nem bitumi. Na majd, ez meg odébb van. Daar een keertje is grappig. Csava! Hello! This is the target. I will help you, okay? This way. Yeah, I can't see it, but it's not sharp. Not Not sharp. Oh, this is very sharp. Ja, ik zeggen er. Pici palinka. Pici palinka balash. Ik kan zeggen er. Na, látja. Hol a frissában van az a kurva nagy hegyevitet, látom. Most már látom. Igen, lesz egy tó. Arra megyünk. Igen, hogy gyertek már. Het ziet er nog redelijk gemakkelijk weg kunnen uit Vedra. Hè? Jammer genoeg wel, kan nog niet. Ik had liever zo'n superklimming gehad. I call Hilda. Igen. Na, szeva, Vilcsikém! Szia, Hilda! Hey, Hilda, csokolom! Csókolom! Csokolom! Itt van! Hallo Hilda! Hallo Hilda! Hello, anya! Megvan mindenki! Ja, itt hagytuk az autót ennél a mágnesgyártó cégnél. A portások vigyáznak az autóra. Most elindultunk fölfelé. Hát aztán 2 kilométerre Mijn micro. eljöttünk. No! Dat is micro. De majd át fog menni ez az út előbb-utóbb idébe, Oxfordba. I don't know, Oxfordba. Fasz idő van. Dat is niet de verkeerde weg, moet toch niet naartoe? Na, szépen menjünk fölfelé. Na, akkor 2 kilométerben előttünk, úgyhogy még odébb. Nem. Rajtam van a piros csapka, minden. Nincs hó, nincs. Sár van. Csak sár van, tökigérő sár van. Frank meg itt videóz, úgyhogy vigyázz mit mondasz, a telefonszámomat nehogy bemond. Nem mondom. Este jön az egész banda. Figyelj, ha így folytatjuk, akkor éjfélre sírünk haza. Nem baj. Már megisztuk lassan a pálinkát, mert nagyon kevés van. Hát én már utána nem iszok semmit, persze. Jó van, édes, majd hívunk, ha készen vagyunk, jó? Na, szia, Mia! Szia, szia! Szia! Je kunt er beter hier overkomen. Bit of flowers here. Yellow flowers. Kitty.
gaat. Huh. Vind je dat hij zo zwart leggen maakt, jongen, vast dan nog vol met moeren? Van onderal, ja. En die want te zwemmen is hier wat een nacht. Ja. Swimming. Apart is nu wel niet.